Szeretettel üdvözlök minden kedves nézőt, hallgatót, én Brunner Bálint vagyok, a Magyar Kömre nevű Velszi Magyar Kulturális Kezdeményezés alapítója. Ma pedig egy igazi velszi magyar sikersztoriról fogunk beszélgetni. A vendégeim Gyeres Mónika és Kopácsi Zoltán, a díjnyertes Best of Hungary tulajdonosai, amely prémium magyar élelmiszerrel látja Nagy-Britanniát, méghozzá Wales szívéből, Ceredigion megyéből. Előbb még elmondanám, ne felejtsetek el feliratkozni a Magyar Kömre YouTube csatornájára, valamint követni bennünket a Facebookon és a Twitteren, hogy ne maradjatok le a legújabb videókról és egyéb velszi magyar programokról, érdekességekről. Most Mónika és Zoltán, köszönöm még egyszer a lehetőséget. Ugye biztos vagyok benne, hogy nagyon sokan a nézők, hallgatók közül már hallottak a Best of Hungary-ről, és valószínűleg a honlappal is tisztában vannak, meg az ott lévő kínálattal, de viszont a többi néző kedvéért kaphatnánk egy kis áttekintőt arról, hogy mi is a Best of Hungary, és mivel foglalkoznak? A Best of Hungary mostanra egy piacvezető, importőr, nagykereskedő és kiskereskedő cég Nagy-Britanniában, piacvezető abban a szempontból, hogy magyar termékeket hozunk be kizárólagosan, és nem is akármilyen termékeket, hanem minőségi élelmiszert, bort és pálinkát. Minőségi alatt azt értjük, hogy megkeressük az adott termékcsoportban, hogy melyik a legegészségesebb, legkevésbé van teletömve vegyszerekkel, tartósítószerekkel, fölösleges ételfestékekkel, és mi az, amit be tudunk bizonyítani, hogy a legtradicionálisabb, de egyben a legegészségesebb módon is készült el, akár úgy, hogy látjuk magát a mangalica malacokat a farmokon, és végig tudjuk követni azt az útvonalat, amiből az alapanyagból elkészül a termék. Talán ettől egyediek vagyunk ebben az egész országban. Nagyszerű, és akkor ugye menjünk vissza a kezdetekhez. Arra lennék kíváncsi, hogy hogyan kerültek épp Walesbe, és azon belül hogy lehet, hogy épp Közép-Walesre, Ceredigion megyére esett a választás. Hát ennek hosszú története van. 2006-ban én egyetemi oktató voltam a Semmelweis Egyetemen, és ott ősszel a fiam megkért, hogy eddig az én szakmai karrieremről volt a szó, ő nagyon szeretne Nagy-Britanniába diák lenni, úgyhogy költözünk át a Szigetországba. Akkor nekem még világmegváltó terveim voltak, és úgy gondoltam, hogy keresünk egy olyan területet, ami nagyon rosszul van ellátva népegészségügyileg és fogorvosilag, és tudatosan Ceredigion megyére esett a választásunk, mert akkoriban a Lampéteri iskola volt az Walesben a harmadik legjobb iskola, az visszanézve az éveket és a kibocsátott diákoknak az egyetemi felvételjét. Egy nagyon, nagyon pozitív közösség vált ránk, és egy régi 150 éves farmépületet tudtunk kivenni, ahol is elkezdtük a közös életünket Nagy-Britanniában. Hát nehéz volt nagyon a kezdés. Én nem dolgoztam még a 70-es években Magyarországon, mert 85-ben végeztem, mint orvos, de feltételezem, hogy ilyen lehetett az idősebb kollégáimnak a kezdés Magyarországon, amikor az STK-kat megszervezték. Olyan betegeim voltak, akik 8 meg 10 éve vártak egy darab fogászati időpontra, mert nem volt fogorvos. Aztán hip-hop eltelt most 16 év, és sajnos ugyanitt tartunk ez egészségügyben, hogy nincs orvos, de ez egy másik téma, már maradjunk az egészségügy után az élelmiszernél. Persze, de ugye beszéltünk arról, hogy Közép-Walesbe kerültek. Kíváncsi lennék, milyen tapasztalataik voltak, milyen első benyomásaik voltak a walesiekkel, a walesi kultúrával, ugye gondolom más volt, mint amit megszoktak Magyarországon. Más volt, de csak pozitív benyomásaink voltak az elején. Mint ahogy édesanyám mondta, én mindig is ki akartam költözni, viszont mielőtt kiköltöztünk volna, még soha nem voltam Nagy-Britanniába, úgyhogy először egy kicsit culture shock volt természetesen. Már akkor 8 éve tanultam az angolt, és azt hittük, hogy ezt már egy elég jó szinten tudom is beszélni a nyelvet, ami aztán nagyon hamar kiderült, hogy nem egészen úgy van. Főleg a walesi kiejtéssel küzdöttem az elején. Egy hét után kezdtem az iskolát. Lampéter egy predominánsan walesi anyanyelvű terület, tehát az iskolában a 2/3 a diákoknak és a tanároknak anyanyelvi szinten beszéli a walesit, és szünetekben is úgy beszél, vagy az órákon is sokszor visszaváltanak a walesire. Viszont nagyon befogadók voltak, látszott, hogy mindenki nagyon próbál
velem angolul beszélni, a tanárok hihetetlenül sokat segítettek, órákon is kiemelten kezeltek, és utána is mindig próbáltak zárkóztatni. És a Lampéter egy relatív kis városon, 2000 fő lakja, viszont ezért nagyon otthonos volt, mivel annyi emberrel megismerkedtünk, és mindenki nagyon pozitívan állt hozzánk. Igen, én is csak azt tudom elmondani, hogy az első naptól a fiamhoz olyan pozitívan álltak, hogy nyilvánvalóan nekem is ilyen lett azonnal az attitűdöm a helyi lakossággal, hiszen ha minket így fogadnak, ugye amilyen az adjon Isten, olyan a fogadj Isten, és ez egy öngerjesztő folyamattá vált. Tehát utána megegyeztünk az iskolaigazgatóval, hogy ha a fiam nem beteg, akkor ők mindenbe segíteni fognak, mert ugye éppen abban az évben nem csak velszül kellett tanulni, meg angolul, hanem a francia nyelv is éppen terítéken volt, úgyhogy azonnal 3 nyelven kellett meg még a szakmai tantárgyakat felvennie, de megígérték, hogy mindent megtesznek. Volt egy úgynevezett one-to-one segítsége, tehát egy szakember külön még foglalkozott vele, ha kérte, akármelyik tantárgyból. Nekem az a dolgom, hogy a kisvárosnak a betegeit ellássam, és ha az iskolaigazgató telefonál, hogy bármelyik tanárnak vagy gyereknek dagadt az arca, rendkívül lázas, nagyon elesett, akkor én azt ebédszünetben vagy 5 óra után mindig aznap elvállaltam. Tehát egy ilyen rendkívüli jó partnerség alakult ki, tényleg az első hetektől kezdve, és ezért amikor onnan elköltöztünk rá 6 évre, akkor nagyon-nagyon fájt a szívünk. Még most is úgy érezzük, 16 éve lakunk most már Velszben, hogy nekünk Lampéter volt az első otthonunk. Nagyszerű. És ez mind érdekes, mind olyan tapasztalat, amivel én is tudok ugye azonosulni, bár nekem Angliában 12 évesen egyel kevesebb nyelvvel kellett megboldogulnom, de valóban hasonló a tapasztalat. És akkor ugye az is eszembe jut ilyenkor, hogy mit tudtak a helyiek a magyarokról. Ugye nem gondolom, hogy sok magyar volt akkoriban a környéken, vagy még most sincsenek talán túl sokan. Mit tudtak a magyar kultúráról, valamennyire azért értették, ismerték a nyelvet, a magyar történelmet esetleg? Nagyon kevés magyar van még most is a megyében. Én azt mondanám, hogy talán 20-25 ember, akiket mind nagyjából ismerünk is, hiszen olyan kicsi a közösség. Lengyelek voltak elég nagy számban Lampéter és környékén, mert van egy nagy húsüzem, egy húsgyár, és ott lengyel dolgozók voltak. És úgy összerakták, hogy kvázi mi is egy ex-kommunista országból vagyunk. Nagyon pozitívak voltak. Érdekelt őket minden, de én éveken át minden november végétől szisztematikusan naponta 6-szor körülbelül megkérdezték a betegek, hogy meséljek arról, hogy nálunk milyen a karácsony, és akkor elkezdtem mesélni, kezdtem a december 6-ával a Mikulással, meg a csizmánkat kirakjuk az ablakba, és utána elmeséltem azt, hogy nekünk a Baby Jézus hozza, meg az angyalok a karácsonyfát, és a szaloncukrot felrakják a fára, és ők hozzák az ajándékot, és ez éveken át egy olyan kedves sztori volt, hogy volt, aki 6 éven át minden decemberben eljött egy check-upra, hogy én elmeséljem neki, és nem lekezelőleg, hanem jó indulatólag jókat nevetett azon, hogy én elhiszem, hogy a Baby Jézus hozza az ajándékot. Nagyon-nagyon keveset tudtak. Azt tudták, hogy mi felénk nem velszi vagy anglikán a vallás, hanem római katolikus. Az egy elég vallásos közösség volt Lampéter, tehát az, hogy mi magunk római katolikusok vagyunk, ez abszolút nem jelentett gondot. De például ebben is olyan vallási tolerancia volt, hogy van az egyetemen, a Lampéteri Egyetem egy nagyon aranyos kápolna, ami velszi vallást követ, és egyszer-kétszer oda elmentünk imádkozni, meg elmentünk a misére, és kijöttek, kezet fogtak velünk, mondták, hogy ne féljünk, amit nem tudunk, vagy nem értünk, hiszen az egész ceremónia velszül zajlott. Időnként angolul odaszóltak, hogy most föl kéne állni, vagy kellene csinálni, de teljesen hagyták, hogy békébe imádkozzunk velük. Azt hiszem, hogy Velsz ilyen szempontból egy rendkívül toleráns és befogadó közösség, legalábbis a vidéki velszi területek. Mi ilyen welcome-ot nem hiszem, hogy máshogy kaptunk volna. Nagyszerű. És ugye beszéltük, hogy 2016 volt a nagy mérföldkő, a nagy változás. Mónika még fogorvosként praktizált, és hogyha jól tudom, Zoltán, te pedig az Aberystwythi Egyetemen tanultál. Igen. És na, mi történt 2016-ban? Hogy született a Best of Hungary? Engem mindig is nagyon érdekelt a gasztronómia, a magyar gasztronómia, és én egy büszke magyar vagyok.
ami azt jelenti, hogy külföldön mindig elmesélem azt, hogy a magyar agráriumunk az kiváló, és egyedi kincsei vannak, és rendkívüli jó lehetőségei vannak, amit az exportban nem feltétlenül használtunk ki eddig, és nagyon szeretek főzni. Én egy olyan típusú ember vagyok, aki a magyar tradicionális ételeket szeretem megfőzni, és az élelmiszerek és a készételek kapcsán mesélek a magyar kultúránkról és a magyar történelmünkről. És akkor elértem egy olyan utalágazáshoz életkorban is, meg privát életben is, hogy azt gondoltam, hogy most vagy soha, én mostantól tovább nem várok arra, hogy megvalósítsam azt, hogy valahogy a fogászat és a népegészségügy mellett ennek a nagy hobbimnak hódoljak, és megkértem a fiamat, hogy alapítsunk közösen egy céget, és kezdjünk el magyar élelmiszereket behozni. Odáig hál' Istennek sose jutottam, hogy saját éttermem is legyen, amit most visszanézve borzasztó nehéz is lett volna, de nem akartam már egy percet se várni azzal, hogy megmutassam mind Szűke Pátriáknak, Walesnek, mind egész Nagy-Britanniának azokat a szerintem kincseket, amiket Magyarország képes gyártani, termelni, elkészíteni. És így sok-sok év elteltével milyen érzés külföldön, vagyis hát ugye most már az új otthonukban népszerűsíteni, másokkal megismertetni a magyar gasztronómiát? Kiváló érzés. Én tavaly vonultam vissza a fogászattól, akkor voltam 60 éves, és gyakorlatilag egy új életcélt adott ez az egész Best of Hungary minőségi magyar élelmiszer és borimport. Megismertem egy halom tehetséges, fiatal és középkorú magyar gyártót, borászt, gazdasági cégekkel foglalkozó embert. Kinyílt egy új világ előttem, és kaptam egy olyan feladatot, hogy ebben az országban rajtunk kívül senki sem képviseli ezt a szegmenst, hogy magyar kaviár van, hogy magyar szarvasgomba termékek vannak, hogy kiváló mangalisza termékek vannak, és úgy gondolom, hogy ennél hasznosabb nem lehetnék a hazámnak, mint hogy az új hazámba ezt promótálom, és próbálom minél szélesebb körben megismertetni, és azzal, hogy megismertetem, egyre több magyar gyártónak eladni a termékét egy olyan korszakban, amikor gazdasági világválság miatt igenis nagy szükségük van az exportpiacokra. Valóban. És ugye beszéltünk arról, hogy a célközönség az nagyrészt brit, és nem pedig a Nagy-Britanniában élő magyarok. Ezért kíváncsi lennék, hogy mik azok a termékek, amikre nagy igényt látnak, amik igazán népszerűek, és vajon mit látnak benne, miért szeretik ezeket a termékeket? Vannak azok az alap élelmiszertermékek, mint például a paprika, a méz, hústermékek, mint például szalámik, békönök, sonkák. Ezek, amik a legpopulárisabbak, mivel ezek azok a termékek, amiket a britek legkönnyebben tudnak a mindennapi étkezési fogyasztási szokásaikba beleilleszteni. Ugyanakkor vannak az ilyen nísebb magyar termékek is, mint például elkezdtünk behozni zakuszkát pár hónapja. Beletettük a 2 heti hírlevelünkbe, és felkeltette a britek érdeklődését, megkóstolták, és nagyon szépen visszatérnek. Tehát vannak azok, amik alapból sikeresek, és vannak, amit pedig egyszer meg kell kóstolniuk, és utána rájönnek, hogy ez milyen jó termék. És ugye szakértői szemmel milyen a walesi ízlés? Milyen a walesi konyha, és mégis miben tér el nagyon attól, amit ugye megszokhattunk például Magyarországon? Hát, hogyha azt vesszük figyelembe, hogy történelmileg Wales egy szegény terület volt, és ettől ugye nem szabad eltekintenünk. Persze. És megnézzük, hogy az itteni mezőgazdaság mire volt képes mondjuk 80-100 évvel ezelőtt, és hozzátesszük a klímát is, akkor elég egyszerű azt mondani, hogy ehhez képest a magyar gasztronómia sokkal gazdagabb, hiszen itt azért az eső, a hideg, a szeles időjárás, a tengerközelség, ami ugye miatt nagyon sok minden terület sós, ez alapvetően sok mindent meghatározott. Ugye alapvetően sok a birka, úgyhogy elég sok a birka alapú élelmiszer, és az étel is. Nekünk van a gulyásunk, nekik van a kauljuk, ami egy birka alapú, ugyanígy télen eszik, egy comfort food,
tehát egy olyan élelmiszer, amikor az ember fázik, el van keseredve és meleg, kalóriadús ételre vágyik, akkor egy nagyon finom, egyfogásos bőlén, hát ugye ők levesnek eszik, de inkább egy ilyen bőlén levő főétel. Én magam is nagyon szeretem, de én minden birkahúst itt szeretek, mert itt nem fagyús birka van, hanem döntően bárányok vannak, bárányból készült élelmiszerek. Aztán van egy érdekes dolog, hogy van nekünk a sajtos meleg szendvicsünk, hogy otthon Magyarországon, ez a Welsh Rarebitbe teljesen visszaköszönt. Ezt nagyon sokszor örömmel nyugtáztuk az elején, amikor ugye kerestük a hasonlóságokat. Ugye az elején, ugye a fiam is mondta, kultúrsok volt nekünk sok minden, és hát az első hetekben, amikor elmentünk bevásárolni, akkor nem sok olyan alapanyagot találtunk, amit a magyar ételeinkhez tudtam használni. Ugye részben ezért is akartam finom dolgokat behozni, hogy akár az itt levő osztrákok, szlovákok, lengyelek találjanak alapanyagokat. Ezen kívül még én szeretem a walesi palacsintát, amit meg kell, hogy nézzek, hogy ejtenek, krempoxnak. Krempok, igen. Ami hasonlít a mi palacsintánkhoz, egy kicsit talán a tésztája sűrűbb, de ezen kívül én nem sok élelmiszer találtam. Van még ugye a gyümölcskenyér, ami hát egy magyar finomság, és itt is van a Barabrit néven a gyümölcskenyér. Valójában sokkal kevesebb fűszerrel dolgoznak, ugye ez alapvetően a szegénységhez köthető, tehát a só, és nem is mindenki. Én nagyon megdöbbentem, amikor kezdtem tanítani az asszisztensnőimet magyar ételek elkészítésére, és kiderült, hogy nem is mindenki használ még borsot sem. Tehát ilyenek, hogy tárkony, meg zeller, levél. Tehát ez a mai vidéki fiatalság konyhájából még mindig hiányzik. Úgyhogy egészen más, friss alapanyagokból dolgoznak, sokkal kisebb a kínálat, hogy milyen alapanyagok frissek, ha csak azt nézzük, hogy mi a mi walesi alapanyag. Tehát ugye ezt az éghajlat egyértelműen meghatározza. De ugye most elérhetővé vált számukra sok-sok új lehetőség, sok-sok új alapanyag. Ugye tudom, hogy ugye inkább a webshopon keresztül árusítanak, de kíváncsi lennék, hogy ott a környéken, a walesiek körében hallottak-e olyan termékekről, amik úgy igazán felkeltették az ő érdeklődésüket, és amikről úgy érezték, hogy a sajátos gasztronómiájukba, a saját ételeikbe is hasznát veszik. Igen, hát a magyar paprikát mostanra az egyik Aberystwyth-i abszolút walesi étterem és deli shopba árusítjuk. A másik pedig egy nagyszerű dolog, hogy van egy erdélyi recept, 17. századi erdélyi recepten alapuló mustárcsaládunk, amit egy kiváló gyártó készít, és azt például belistázták kb. 2,5 éve, és nagy sikerrel kb. 2 havonta szállítunk medvehagymás, erdei gombás és tárkonyos magyar mustárt, tehát azt a helyi walesiek vásárolják. Ha most a borterületet nézzük, akkor van egy nagyon walesi borkereskedő és borbár tulajdonos Dolgetlajba, ami tőlünk északra van. Ő pedig viszi a magyar bikavért, a magyar furmintot, és télen viszont viszi a magyar asszut is, karácsony előtt. Tehát ezek azok, amik mostanra, és tudnék más boltokat is felhozni, de ez a legszűkebb pátriárkánkban, amiket szívesen visznek magyar walesi üzletek is tőlünk. És továbbá pedig van pár nagyon kedves vásárlónk itt helyben, Aberystwythben, akiknek karácsony előtt 4-esével, 6-osával viszik a mákos és diós beigliket és szaloncukrokat, és pár egyéb finomságot. Nagyszerű, de hát akkor a szaloncukor számukra egy ismeretlen fogalom volt előtte, hogyha jól tudom. Teljesen az volt, viszont megint találkoztak rajtunk keresztül, és nagy sikert tartott. Nagyon érdekes. A történet ugye úgy néz ki, hogy ők nem raknak csokoládét a fára, hát ez nagyon a mi területünknek a tradíciója, de ugye itt volt Viktória királynő férje, német volt, Albert herceg, és ugye abban az időben alakult ki ez a szaloncukorőrület Németországban, úgyhogy Albert herceg nagyon sok dolgot elhozott, karácsonyfa állítást is ő vezette be Nagy-Britanniába, és amikor mi még piacoztunk, mert úgy kezdtük a céget, hogy gyártuk a helyi piacokat, élelmiszerpiacokat, akkor én mindig úgy meséltem el, hogy Albert herceg eljött Németországba, és elhozta nektek a karácsonyfát,
és annak idején ő is kisebb tárgyakat becsomagolt, ugyanilyen szaloncukorformára, és fölrakták a fájra. Mondtam, hogy mi ezt továbbfejlesztettük, mi csokoládét tettünk bele, és mi megtartottuk a tradíciót. És ahogy az ember egy kicsit mesél erről, hogy melyik évszázad, és melyik német hercegség, és ugye a Stümmer csokoládé az német, annak az eredeti alapítója német származású, akkor így ránk néznek, mosolyognak, és azt mondják, tudja mit, adjon egy dobozt, megpróbálom. Fogalmunk sincs, hogy fára teszik-e ők a szaloncukrot, vagy megnézik a social médiánkat, de ők megeszik. De lényeg az, hogy egy új dolgot megtanultak, ezzel ők nemzetközibbé váltak. A barátainknak mindig ezt adjuk, a walesi barátainknak, és azt gondoljuk, hogy ez egy kedves gesztus is, és egy link is a két ország között, hogy erről beszélünk. Valóban egyetértek. Ugye beszéltünk a különbségekről a két ország gasztronómiája között, de látnak-e esetleg párhuzamokat így a sok év tapasztalatból, amiket vonhatunk mondjuk a walesi és a magyar konyha között? Hát mindenképpen kalóriadús az ő konyhájuk is, ugyanúgy, mint a miénk. Nyilván ez a kellemetlen éghajlat, hogy sokat esik és hideg van, illetve az, hogy a vidéki walesiek, például mi is egy kis faluban lakunk, főleg, hogyha gazdálkodnak, azért az kőkemény fizikai munka, és azok az emberek ma is sok húst tesznek, magas zsírtartalmú dolgokat tesznek, talán ők is már olívaolajjal főznek, és nem állati eredetű zsírral, sok krumplit tesznek, tésztaféléket, tehát ilyen szempontból nagyon sok a hasonlóság, hogy a vidék az nyilvánvalóan az alapanyagok elérhetősége, mind pénzben, mind hogy tudják megvásárolni, és egy részben ezt megmagyarázza. Természetesen azért a városokban sok salátát is esznek, egészségesebben fogyasztják a dolgokat, mint korábban. Nagyon sok hasonlóságot látunk ilyen szempontból, hogy egy kicsit ők is túlsúlyosak a középkorúak, mert hogy túl sok a kalóriabevitel. Értem. Ugye, mint tudják, régóta foglalkozom a walesi magyar kulturális kapcsolatokkal, ugye sokakkal beszéltünk a történelmi kapcsolatokról, beszéltünk a zenéről, a táncról, de arra lennék kíváncsi, ugye saját tapasztalatból, hogy milyen szerepet játszhat a gasztronómia, az élelmiszer, a két kultúra közötti kapcsolat kialakításában esetleg. Bálint, én azt gondolom, hogy a gasztronómiának fő szerepe van abban, hogy a két ország közel kerüljön egymáshoz, és minél többet megmutassunk. És nem azért, mert élelmiszerrel foglalkozunk, hanem mert nincs annál jobb hely, mint leülni egy asztalhoz, kitálalni akár egy nagyon egyszerű, akár egy sajtos meleg szendvicstől eljuthatunk a töltött káposztáig, és annak kapcsán beszélni arról, hogy az különböző korszakok, török megszállás, osztrák monarchia, első világháború után, hogy szétesett a monarchia, hogyan befolyásolták, mely területeket csatlakoztattak el tőlünk, és így mik voltak azok az élelmiszer alapanyagok, amiket többé már nem voltak számunkra elérhetők. Tehát rengeteget lehet beszélni arról, hogy alakult a több mint 1000 éves történelmünk, és azt se felejtsük el, hogy nincs annál jobb, mint leendő barátainkat egy jó pohár bor mellett megvendégelni egy terített asztalnál, és így beszélgetni. Én azt gondolom, hogy fő szerepe van, mind a diplomáciai kapcsolatokban, mind pedig a mi szintünkön, amikor akár ön, akár mi, akár más magyarok barátságokat kötnek a walesiekkel. Nem látok arra jobb módot. A zenénk, Liszt, Kodály, a népzenénk gyönyörű, és ehhez képest ugyanilyen dús és gazdag a mi gasztrokultúránk is. Akkor így legyen. Nagyon sok szerencsét, további sok sikert kívánok a Best of Hungary-vel, mert tényleg nagyszerű ezeket hallani, és biztos vagyok benne, hogy a nézők, hallgatók is örömmel hallgatják majd ezeket a történeteket. Úgyhogy köszönöm szépen a lehetőséget. Mi is köszönjük.